Na hát leadtuk a gyerekeket, ami nagyon szomorú volt, de irány Amsterdam. Na átértünk a check-inen, meg mindenen. Most reggelizünk, és a pincér bácsi azt mondta a Márknak, hogy nyissa ki a száját, úgyhogy én már ordítva adtam le a rendelésemet. Úgyhogy remélem beleköpött a kajámba. De amúgy nagyon finom. Én omlettet eszek, Márkocska meg angol reggeli. A Márk direkt úgy vett jegyet, lássa az öccsét dolgozni, mert itt dolgoznak most a reptér közelében, jó Istenem! Fölszállunk! Na, hol integet? Szürke tetőt kell keresni. Mindjárt megzabálom, hogy keresi őket. Kicsi ácsok, hol vagytok? Mintha lenne rá bármi esély, hogy látja. Nem láttam. Nem mondod? Ide jött hozzám a stewardess, csak azért, hogy megkérdezze, hogy ez melyik szempilla spirál, amit használok, mert hogy gyönyörű. Aztán mondtam neki, hogy hát igen, ez L'Oreal. Na, és bár mi nem láttuk őket, ők láttak minket. Ez tényleg menő. Miután átvettük a bőröndünket, jöttünk ki, és volt egy csávó, szegény sofőr volt, és így álltott halál komolyan a kis telefonja. És nem tudta szegény, hogy le van zárva a telefon, és nem írt ki semmilyen nevet, és így álltott. Nem szoktam ilyet, de nagyon elkezdtem nevetni. Még ott előtte nem bírtam ki. Hát megérkeztünk Amsterdamba, vonatoztunk, ugye? Igen. Aztán most villamosozunk, tehát így 3 bőröndel kicsit viccesek vagyunk, plusz a Márk hátizsekevel, viszont van recepció a villamoson, ami nagyon menő. Itt az autóm, gyerekek, de cuki volt. Rengeteg gyönyörű, friss gyümölcs, zöldség mindenhol. Nyilván nagyon sok biciklis. Már láttunk is valakit eltanyálni szegényt. Mondjuk lehet, hogy miattunk. Ez a sajtbolt, ez nagyon mi. Te jó ég. Bemegyünk a parkba, hogy ki lehessen érdemes lessen menni a parkba. Hogy ki lehessen érdemes lehessen kivenni. Ki lehessen érdemes legyen kimenni a parkba. Azt. Gyönyörű kis ösvényeken Keressük a táncestet. szántázunk végig, az komoly. Amúgy most enni megyünk, utána pedig csónakázni. Wow, hát ez csodaszép. Hát ide érdemes lehessen kimenni, gyerekek. Második Lázár császár 1928-ban itt olvasta fel a alkotmányjog ellen. Wow, nagyon csúcs. Hát bele is vágtunk. Itt eszünk. Nagyon hangulatos kis hely. Bár amit kinéztem az étlapom, az végül kiderült, hogy mellé olvastam. Pedig amiatt jöttünk be, de viszont kipróbálom a helyi Pornstar Martini. Wow, oké. Ezt megmutatom fölülről is, hogy milyen jól néz ki. Én sült krumplit kértem, ilyen paradicsomos húsgombóccal. Te pedig, drágám, tatár beefsteak? Tatár beefsteak, jó adag kenyérrel. Az a krumpli, az egy jó hely. Baba. Úristen, egy ilyet kóstolj meg. Én inkább csirkehúsos vagyok, de ez brutál jó. Most befejeztük a hamikázást, úgyhogy még bejöttünk egy helyre, de itt is Pornstar Martinit iszok. Ja Isten, de ez sokkal erősebb, mint az előző volt. Wow! Mit teszel, kisbabám? Azt hiszem, Gouda. Wow! Itt vagyunk a hajón. Eddig zseniális. Azért nem videózok sokat, mert ez a hölgy nagyon cuki, és rengeteg izgalmas dolgot mond nekünk a városról, úgyhogy amúgy ez, ha Amsterdamba vagytok, nagyon megéri. Ez az Amsterdam Boat Trips. Gyönyörűségeket látunk tényleg. Amúgy arra jöttem rá, hogy a hollandoknak rohadt jó a humora. Végeztünk, ez konkrétan zseniális volt, Márknak most nagyon kellett pisilnie, úgyhogy beugrottunk egy kávéboltba, ami 20 perc múlva zár, úgyhogy rohanunk. Szóval így, hogy becsicsentettem a hajón. Azt érzem, hogy nagyon szép vagyok. Az vagy. Nem vagyok szép, de most azt érzem, hogy de jó ez a kis cof, és Mert azt meséld már, hogy utána nézett hajnali 2-ig, hogy mi a holland divat. És ez a copf, meg a karikafülbe való, meg a ballonkabát. Úgy hoztunk ballonkabát. Mert a hollandok így tolják. Olyan vicces hőlegényem van.
Eskü finom. Eljöttünk a Márkkal egy ilyen buli negyedbe, de még világos van nyilván, szóval nincs buli, nyugi. Viszont megláttuk a Murphy's Bart, és úgy voltunk vele, hogy ide beülünk, és ezt meg szeretném nektek mutatni. Kértem, hogy csináljon rólam az italommal egy fotót, és hát ezt sikerült elsőnek. Az van, hogy rájöttünk, hogy nem a Murphy's Barba ültünk be, közel se. Mondom, s csak nézem, mellettünk van a Murphy's Bar. Na jó reggelt kívánok! Elindítottuk a második napunkat is itt Amsterdamba, és most bruncholni megyünk. Sikerült asztalt kapnunk, bár kintre, és ma elég szeles idő van, de jó ez. Gyönyörű, szépséges kávét kaptam. Jéj! Márk kikért valami zöld lötyit. Megjöttek a kajáink, ez a Márké, azt a rohadt. Szerintetek ki fogja megenni ezt a hatalmas adagot, te jó ég! Bejöttünk egy állatoshoz, ezeket az ágyakat nézzétek, rengeteg játék, nagyon menő. Jaj, de cuki. Ezt nézzétek, Timo! Nézzétek ezeket a cuki kis sütiket. Ott a múzeumunk, már itt vagyunk. Fú, most nagyon elkezdett esni. Szegény Márkocska, zuhog az eső, és hatalmas a sor a múzeum előtt, úgyhogy felajánlott, hogy beáll a sorba. Én meg ráadtam a pulcsimat, és én addig itt ezen a fedett részen várom őt, és megyünk be. Miss Daphne Bridgerton. Csak viccelek. Na jó, ez te jó ég. Megvan a kedvencem. Nos, igen, ilyen kertet szeretnék. Köszönöm szépen. Ezt a gyönyörű kis 1859-es poros pohárkát a kancsóval haza szeretném vinni. Megoldjuk? Persze. Ezt a zongorát is szeretném hazavinni. A boci tarkát el tudom játszani most rajta. Ezt is elfogadom, köszönöm szépen. Itt a Márk sörös pohara. Hopp, úgy. Baba! Márkocska, olvas! Na hát elég nehéz ide férni, de itt van. Ez wow. Na, hát végeztünk is ezzel a csodálatos múzeummal. Bizony. Itt a végén a kijáratnál megöleltem a Márkot, mert kicsit elfáradtam, és ránk szólt a bisztiőr, hogy takarodjunk innen. Kedvesebben, de igen. Most már kicsit szebb időnk van, de még mindig baromi hideg. Most megnézzük itt a parkocskát. Azt beszéljük, hogy lenne ilyen kertünk, kis szökőkuttal, kis szobrokkal, magunkról, meg a kutyákról, az egész családról kiraknánk ilyen fejszobrokat, és voilà! Nekem ez nagyon világos, de nyilván te tudod. Megvettük a piacon a Márknak a kis birkenstokját. Én azt mondtam, hogy a zöld a jó, de nem azt vette. Ez a szintet. De nagyon szép, nagyon jól néz ki, és nagyon jól fog állni. Meg volt egy anya-lánya páros, akik kézzel készítettek ékszereket, és vettem egy gyönyörű szép gyöngysort, amit majd az esküvőmre tervezek fölvenni, úgyhogy jéj, boldogságban. Lehet, hogy itt fogunk enni. Elvileg most nyílt Magyarországon is valami hasonló hely. Rengeteg étterem van, minden nemzetiségű konyha, és meleg van. Ez egy lazacos, avokádós temaki. Fini-mini. Na hát képzeljétek, tegnap este még ettem ugye abban a food hallban egy nem túl jó giroszt, utána átmentünk még sétálni egy ilyen Váci utca-szerű bevásárlórészre, majd kiderült, hogy fölfáztam, úgyhogy rohantunk haza taxival, de aludtam rágyát, és újult erővel vágok neki a napnak. Na most eljöttünk bruncsozni egyet, viszont a hely, amit kinéztünk, arra vagy 40 perc volt a várakozási idő, nagyon durván teli voltak, úgyhogy most átmegyünk egy másikba, úgyhogy majd ide visszajövünk egy másik nap, kicsit korábban, talán holnap. Ez most csak egy 10 perces séta lesz. Na hát ezt nyújtja a másik étterem. Egyelőre nagyon durván elégedettek vagyunk. Megmutatom a festményt a falon, mert ez valami zseniális. Jean croissant, bacon, jegybe zseni. Tiéd is magány? Márknak így teli van tömve. Azt a rohadt. Szia baba, mit teszel? Sütit. És utána hova megyünk?
Heineken gyárba. És ott mit fogunk csinálni? Én semmit, te sörözöl. Nagyon sokan vagyunk egy turnusba, és elég lassan haladunk, de valami izgalmas csak vár a végén. Nagyon, ez eddig nagyon rohadt unalmas. A Márk beleszagolhat ezekbe a dolgokba. Most csináltatunk ilyen fotót, de azon Nem vagyunk elég magasak. azon röhögök, hogy nem vagyunk elég magasak. Belesimultunk hátra a falba, de még így sem. Itt milyen magas emberek élnek? Vagy ez mi történt? Ide behozott, mert itt elvileg lehet játszani. Ezek most reklámok? Játszik a gyerek. Mit csináltál? Oh, hello! Ez már döfi. Most lehetett csináltatni ilyen névre szóló söröket. Customize söröket. És most látjuk amúgy, hogy rettenetesen szaridő van kint, úgyhogy szerintem nem megyünk ki ma már. De tényleg hideg, szóval ilyen 5-6 fok körüli a hőérzet. Ez egy igazi olasz gummi. Wow! Wow. Wow! Mondjuk ezt otthon is megcsináltam volna neked. Igen. Hát ezt hittem, ez menőbb lesz. Elérkeztünk a harmadik napunkhoz. Az van, hogy jó volt a tegnapunk, csak hazamentünk korán aludni. Most megyünk bráncsolni, és itt a piacon kinéztem ilyen színes. Yes. Vintage blanket from Italy. Na szóval szerintem ezt választom, de amúgy rengeteg gyönyörűség van, de szerintem ő az igazi. Hát ezt nagyon sajnálom, hogy nem tegnap vettem meg, igaz, nem volt a legolcsóbb darab, viszont teljesen kézzel készült, és rohadt meleg, ami most nagyon jó. Na, én telefonáltam, úgyhogy most fogok belekezdeni. Márkocska viszont már szinte megette az egészet. Itt múltkor ugye nagyon jó tettünk ki, ez ugyanaz a hely, mint a legelső nap. Úgy de jó ez a tépett húsi. Azt beszéljük, hogy nálunk is hasonlóan néznek ki az aluljárók, nem? Tök ilyen a miénk is. Na, megjöttünk, és bár ma nagyon szép, gyönyörű, napos időt ígértek, nincs szép, gyönyörű, napos idő, viszont kifejezetten borús. Jéj! Első állomásunk természetesen ez a sajtmennyek. Egy olyan finom sajtot kóstoltunk már a bejáratnál, hogy úgyhogy abból biztos veszünk. Na és akkor ezek után természetesen egyből át is irányítottak minket a Sajtmennyországba. Rengeteg különleges sajt van, és még itt bent is lehet kóstolni, úgyhogy nyilvánvalóan kóstolunk, de jó ég. Na, ezt nem biztos, hogy megmerem kóstolni. Olyan pofátlan emberek vannak, nem várják ki a sort. Nyilvánvalóan bevásároltunk egy rakat sajtot, de úristen, gyönyörű helyen vagyunk. Jaj, de édesek a kis jószágok. Ja, és láttatok már ilyen különleges kacsát? Hát utol se érlek, te gyönyörű. Gyönyörű szép vagy. Bejöttünk egy festékmalomba, és képzeljétek, van magyar útmutató. Márknak nagyon tetszik ez a szerkezet. El tudná nézegetni egész nap, azt mondja. Baba, itt föl kell menni. Wow. Na és akkor ez a kilátásunk innen fentről. Hozzák a kicsinyeknek az ennit. Ott most lebukik, úgy. Hát szóval mutatom, hogy most már mennyire borult ránk. Most már csepereg az eső, lefolyik az orcomon. Barátok, Veletek vagyok. most nézzük, hogy készülnek a klumpák. Megcsiszolják szerintem. Úristen, ezek de gyönyörűek. Itt van az esküvői cipőm, gyerekek. Jaj, az a baba cipő, hát megeszem. Itt még a plafonról is azok lógnak. Ott csinálja a bácsi. Ő ott egész nap készíti a kis klumpákat. Itt meg mindenki bámulja őt. Márk azt mondja, hogy felpróbál egyet. Azt tetszik? Ez munkavédelmi cipő. Ez munkavédelmi cipő. Jó vagyok. Szerintem ez nagy. Amúgy nem. Hát amúgy ennél kényelmetlenebb cipő még nem volt rajtam soha életemben, de... Na most vagyunk telibe a központba, de hát itt rengeteg ember van, de úgy döntöttünk, hogy ide most beülünk egyet kávézni valahova. Ja, mert most már visszajöttünk Amsterdamba. Bizony. Jéj!
ezeket a finomságokat nézzétek. Most ittunk egy kávét, most már magamra vettem mind a két kabátomat. Nagyon falzunk. Most itt sétálgatunk. Ja, de jó meleg volt, érezted? Most itt voltunk a Chinatownba, de itt gyerekek már olyan sok ember gatyán van, tehát itt, ha nem láttunk 5 lánybúcsút, 5 legénybúcsút, akkor egyet se. Szanaszét vannak a turisták. Mindenki nagyon jól érzi magát. Most beütünk egy étterembe, ahol Márk azt látta online, hogy nagyon jó értékelései vannak a pizzájuknak, meg a tésztáiknak, és amikor bejöttünk, úgy nézett ránk a pincér, ilyen meglepődött, hogy jó, hello, vendégek. És akkor itt ülünk, rendelünk erre, itt egy macska, itt bent futkorátszik össze-vissza. Azt mondja, hogy Csávó, ez az enyém, rendben van? Persze. Meglátjuk, biztos jót eszünk a cicával. Hallod? Ezt figyelj, lényegében rohadt jól néz ki. Még a végén lehet, hogy ez tényleg egy zseniális étterem. A rohadt. Úristen, de jó. Best Pasta in Amsterdam. Bella Ciao az étterem neve. Itt tényleg nagyon jó tettünk, most amíg bent voltunk az étterembe, addig természetesen kisütött a napocska, úgyhogy valószínűleg most, hogy kijöttünk, nem sokára újra beborul, és kijöttünk erre a Dám térre, de jól mondom, Dám. Most ezt az időt mutogatnánk bárkinek, hogy de szép, azt mondja, ilyen jó időtök volt, ilyen jó időnk volt, honnan tudtad, wow. Most hova megyünk? Itt állunk, ameddig le nem megy a nap. Szívjuk egy kicsit a D-vitamint. Nem, utána megyünk a Jordan negyedbe. Ma mindent is megnézünk. Akkor haza. Most bejöttünk enni egy holland waffle, szóval így néz ki, már sikeresen el is törtem. Aztán ebben van cucc, nekem meg mindig a eredeti a kedvencem. Na jó reggelt, ismételten brunch-sal indítjuk a reggelt, ez az utolsó napunk, úgyhogy ma este már repülünk is haza. Most abban az étteremben vagyunk, ahol második nap azt hiszem 40 vagy 50 percet van a várakozási idő, úgyhogy most előre foglaltunk, és befértünk, de tényleg surig van az étterem, úgy, hogy az utcák viszont teljesen kihaltak, legalábbis egyelőre. Az idő ismételten nagyon rossz sajnos, na hát megérkeztek a kávék és a narancslevek. Ez gyönyörű, szép, utolsó kávé. Ezt már szeretem, amikor édes és sós is van a tányéromon, mindenből egy pici. Márk ilyen fincsiséget eszik, utolsó reggeli. Na nézzük az utolsó reggelit. És akkor most, amire vártam, a kis palacsintáim kanadai juharszirupban. Imádom. Jaj, de jó! Tényleg! Hello. Most elsétálunk egy boltba, mert tegnap megláttam egy családon ilyen vicces kis sapkákat, és úristen, hogy nézek ki, bomba. Nagyon jó. És anya egyszer azt mondta, hogy ő szeretne olyat, erre tisztán emlékszem, és bár lehet, hogy viccben mondta, én most veszek neki egy olyat. Itt vagyunk most egy ilyen tündéri kis virágpiacon. A hortenziákat néz, úristen, napra forgó. Ezek a pékségek. Na, megérkeztünk, ez az a fantasy shop, ahol mondták, hogy vették. Aztán megnézzük. Wow! Ezt nézzétek, gyerekek, hát ez nagyon komoly kis bótocska, basszus. Na, itt vannak a sapkák. Ilyet akart, valamilyet. Olyat akart. Na, megvan anyának a sapi. Szóval ennek az a sztoria, hogy a Jégvarást néztük, azt hiszem, színházba, és ott meglátott hasonlókat, tudjátok, a köveken, és mondta, hogy neki kell egy ilyen, úgyhogy kap egy ilyet. Mindenki megnéz. Vettünk egy ilyen pólót már apukájának, mert imádja a nutellát, és most ezzel azt érezzük, hogy nagyon viccesek vagyunk, hogy kap egy
egy ilyet. Ma már nagyon jó a hőérzet, ma, hogy mindent magamra aggattam. Kiültünk egy kávéra, mármint én kávézok, Márk nem. És visszanéztük az elmúlt nap képeit, videóit, jókat röhögtünk. Márknak megálltunk venni egy ilyen sült krumplit. Ez a híres holland sült krumpli a Fabelben. Csak mutatom, hogy kinnál az utcán a sor, viszont enni valamiért konkrétan sehol nem lehet. Egyik bolt előtt se, mindenhonnan elküldenek mindenkit. Úgyhogy most itt teszik a Márkocska a vízparton. Igazából mindenki más is ide jön ki eszegetni ezt a krumplit. Zseni. Nagyon jó. Parmezán a tetején. Na most nagyon elkezdett esni az eső. Hova megyünk most? Jordan negyed. Nem így mondtam. Halljátok, hogy esik? Hát végül is nagyon elkapott minket az eső, úgyhogy beültünk egy helyre, ittunk egy koktélt, haladunk a reptér felé, fölvettük a bőröngyeinket a szállásadónknál. Útközben láttunk egy csapat férfit egy körbe félmeztelenül, énekelve, verték a mellkasukat, de úgyhogy már ilyen vörös volt, meg volt egy csávó, aki pénzt kérte azért, hogy madár eledelt szórt így körbe a kezedre, és akkor rátszálltak a galambok, az is fura volt. Aztán képzeljétek, itt a szállásadónknál mondta a nő, hogy itt van az apukája, aki 90 éves, és hogy egyébként magyar származású, úgyhogy lejött hozzánk az emeletről, csak hogy beszéljen pár szót magyarul, mert amúgy ő Svájcban él. Nagyon cuki volt. Na hát bejelentkezem azért a reptérről is. Elszegetünk, kicsit nehezen találjuk meg itt magunkat ezen a reptéren. Hazarepülünk! Szerintem az egyik leghangulatosabb naplementébe elrepülni, amikor az egyik oldal még ilyen, de a másik oldal meg már ilyen. Feljöttünk a felhők fölé, te jó ég, de gyönyörű.